Partnerünk a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. További partnereink: ProGép, BP Fight. Mindenkinek sziasztok! Egy újabb érdekes napon találkozhatom a kedvenc barátaimmal, Jánossal és Csabival. Mindjárt megérkeznek hozzám, csak előtte azt akartam nektek beharangozónak elmesélni, hogy nagyon sokszor kérdezitek, hogy ezek a csávók mivel járnak az utcán, meg milyen autóik vannak, és ezt hát azért erősen szeretik titkolni. De most egy picit megint engedjük, hogy belelássatok abba, hogy milyen autókat szeretnek, és vagy milyen autójuk van esetleg a garázsban közösen. És hát nem véletlenül egy MX-5-ös van mögöttem. Ugye a laptimingban is nagyon-nagyon sok esetben elmeséljük azt, vagy elmesélik azt a fiúk, hogy mely az az autó, ami szerintük árérték arányban a legjobb a pályázáshoz, vagy a legjobb ahhoz, hogy jól érezd magad egy normális költségkereten belül. És ugye nagyon sokszor hasonlítgattunk is össze mindenféle kategóriájú és mindenféle korú MX-5-ösöket, akár még jelenkori Porsche-kkal is, hogy néztük, hogy melyik éri meg jobban. Na hát a két csávó nem bírt nyugodni, és nem véletlenül állít mögöttem egy ND szériás MX-5, ráadásul egy ilyen Global Cup Car, amiről majd a fiúk pontosan elmagyarázzák, hogy ez mit is jelent pontosan. És nem véletlenül vagyunk egyébként egy műhelyben Niszferinél, mert hát nekik az úgy nem jó, ahogy ezt megépítették a Mazda mérnökei, mert ők Csabi és Jani, úgyhogy várom ide őket, megtudjuk hogy az egész történetét az MX-5. Miért van Magyarországon egy MX-5 a garázsotokban, és egyáltalán hogy jutottatok hozzá, mert azért ilyen autót venni, tudom jól, hogy nem annyira könnyű, és ez hosszú időbe is telt, meg hosszú ügyintézésbe, és tök meglepő, hogy ugyanúgy, ahogy ti a kamera mögött, én sem láttam még sose a kocsit, pedig hát lassan egy éve itt van Magyarországon, vagy már több is, mint egy éve, tehát hogy nekem sem mutogatják, nem csak nektek nem. Hogy került ide az MX-5? Hát a sztori nagyon régről kezdődik. Egyrészt nekem személyes jó barátom a Mazdának a magyarországi PR igazgatói, Gurovic Eszti, plusz együtt Tiborral, akivel meg szerintem szintén kb. Együtt kezdtünk annól a Mazda ügyvezető igazgatói, illetve mi meg volt autós újságíró. Tehát nagyon régóta ismerem őket. És úgy, még mikor BMW Team hungariztem, itt versenyz, akkor egyszer a BMW-től úgymond kölcsön kértek, hogy egy Mazda versenyre, ugye azon közösen voltunk. Ugye Magyarországot képviseltük, és utána kialakult egy ilyen barátság, meg ugye én beleszerettem egy kicsit a versenyautó MX-5-be. És pont ezért, amikor az ND kijött, és a legfrissebb Global Cup Cart bemutatták, őt, akkor én az egyik magyar újságíró voltam, aki kimehettem Barcelona mellett egy versenypályán, próbálhattuk ezeket ki. Johnny Herbert vitt az egyikkel, erre született egyébként egy garázsadás is, tehát ha valaki vissza akarja keresni, akkor vannak nagyon szép képek. És én akkor elkottyantottam, miután mehettem elég gyorsan vele az Estónak, hogy azért ha egyszer lesz egy ilyen valami jó lehetőség, akkor engem érdekelne, hogy akkor beszélgessünk már, ha egyszer valaki felajánlja, hogy ilyen lehet menni. Eltelt pár év, és egyszer csak Eszti rám írt, hogy igazából a német autókereskedők, német Mazda kereskedők vehetnének ilyet, de hogy emlékeztek rá, hogy nekem van egy ilyen becsípődésem, és hogy meg lehet ezt pályázni, hogy egy ilyet akár megvehetnénk mi is a magyar importőrön keresztül. Gyakorlatilag meg volt egy fix ára, de ők döntötték el, hogy ki kaphat. Tehát hogy nem úgy volt, hogy ez mindenki, hanem volt azt hiszem 5, amit eladtak, mert ezek a rendezvény óta ott voltak náluk, ilyen néha kicsit használták, de gyakorlatilag alig van bennük kilométer. És hát megpályáztuk, és egyszer csak szóltak, hogy akkor... Elvileg először azt mondták, hogy nincs már. Nincs már, tehát lemaradtunk róla, aztán azt hiszem valaki visszamondta az egyiket, aztán végül nem azt kaptuk meg, hanem egy jobbat. Egy jobbat. Valahogy úgy intézték, meg kiderült, hogy nekünk kell, hogy végül ő lett. Úgyhogy megkaptuk, azt hiszem kemény 800 km van benne, vagy volt benne, azóta természetesen már mentem vele. És hát igazából tényleg olyan lehetőség volt, hogy nem volt pofánk visszautasítani, meg
Én annyi mindent jót mondtam már, meg addigra ugye Csabi is vezetett egy pár ilyet, hogy mondta, hogy akkor ilyen autóztatni, meg tanítani szerintem tök jó. Aztán természetesen jött a következő lépcső, hogy mentem bele egy párszor, aztán minden nagyon jó, de nem lehet, hogy egyenes vonalba kicsit jobban haladjon. Csabi, te, aki BMW és Porsche pilóta vagy, mennyire nagy feladat volt a Janinak rávennie téged, hogy ezt közösen vegyétek meg, ezt a kocsit? Ez lehet, hogy nagyképű hangzik, de tényleg így volt, mert nem tudtuk még az elején, hogy pontosan mire lesz jó, de tényleg nagyon szerettünk volna egy ilyet, mert az utcaival mindig nagyon jó menni. Igaz, hogy tudjuk, hogy a motorikusan azért jó lenne, ha tudna többet, viszont azért 1 tonna alatt van, tehát egy nagyon jó kis kezelhető autó. Laptimingban is szerintem eddig nem volt olyan MX-5, amivel nem szerettünk volna menni. Plusz Jani próbálta ezt a versenyverziót, és mondta, hogy tök jó volt, és annyira kis játékos, kezes, hátulhajt, tehát a alapértékeket, ami nekünk számítanak, azt tudja. Úgyhogy igazándiból szerintem egy ilyen kis vacsora közben megbeszéltük, hogy lesz, ahogy lesz, de ezt próbáljuk megszerezni, hogyha beférünk abba az 5-be, aki kaphat, és ugyan kis lobbival, de sikerült hozzájutni. Úgyhogy ennyi a rövid története. És akkor próbálgattátok az elmúlt időszakban, majd kiderült, hogy hát ahogy minden, ez is gyenge számotokra. Mi lett a megoldás, hiszen azért azt tudjuk jól, hogy az MX-5-nek minden évjáratában, minden kategóriájában gyakorlatilag a netről lehet rendelni mindenféle kitteket, turbót, kompresszort, mindent. Mi lett a döntés, és miért az lett a döntés? Gyakorlatilag azt tudni kell róla, hogy ez egy teljesen széria kupás autóként került hozzánk. Ugye Amerikában van ebből márkakupa, a napjainkban is folyamatosan. Daytonából számoltunk is be múltkor egyről, és azt a lögdösödést azt imádtam. Ezredekre vannak egymástól, és na ez egy olyan autó, ez is Amerikában készült, ez egy pont olyan autó, ami széria kivitelű motorral van, csak a kipufogója más gyárilag, de széria váltó van, meg minden. Ehhez képest persze lehet hozzá kapni még az MD-hez is ugye kompresszorkittet, turbókittet, szekiváltót, karbontetőt, meg amit akarsz, mindent is. Alapvetően mi egy olyan verziót szerettünk volna, vagy szeretnénk, reméljük, hogy olyan is lesz, ami azért érezhetően jobban megy egyenesbe, mint a széria kivitel, de megmaradhat a szériaváltó, a diffi és a többi, tehát nem akartunk nagyon extrém irányba elmenni lóerőügyileg, mert lehetne, csak akkor teljes hajtáslánccal utána kell menni, meg persze akkor az már a féken is, módosítás ezen, azon, amazon, hűtésen. Ezt nem szerettük volna, mert ezzel az autóval továbbra is azt szeretnénk, hogy lehessen menni vidáman, gondtalanul, és ne azt kelljen figyelni, hogy most hány kilométert mentünk, vagy most az üzemóra, meg a nem tudom micsoda. Szóval nagyjából maradjon széria, de azért egy picit, hogyha egyenesbe megindul, és még jobban csapja a bukós isakunkat a szél, az se baj. És itt jön a képbe akkor Niszferi, aki ugye autóversenyző, szerviztulajdonos, utcai és versenyautókat is épít, és már be is hívjuk a képbe, hiszen ő fogja nekünk megmutatni, gyere Feri, hogy pontosan mit is építettetek be, tehát a fiúk mit hoztak neked ide, és abból mi lett. Úgyhogy nyisd is ki, és kicsit magyarázd el a nézőknek, hogy milyen opciók kerültek bele a járműbe. Azt mondja, hogy a Csabiék vettek egy ilyen Edelbrock kompresszor kittet, ami típus azonos ennek az utcai verziójával. Tehát plug and play kit volt elvileg, ami egy utcai autóban plug and play is lenne, de mivel ez a versenyautó, itt azért voltak apró trükkök, amit meg kellett oldani, nem volt akkora nagy feladat, de azért egy-két dolgot át kellett, ilyen kis tartókonzolt, kis ezt, kis azt, mert ugye ebben van ez a toronymerevítő, ami kitámaszt itt a tornyokat, meg összeköti a tűzfalat, meg ilyeneket, és nyilván ugye egy-két tartókonzol hova máshova lett volna gyártva, hogyha nem a toronynak a csavarjaihoz. Na, ezek abszolút rögtön kiestek, mint plusz feladat. Csináltunk neki, de igen, amúgy nem véletlen fordultunk a Ferihez, tudtuk, hogy ő szereti a kihívásokat, szóval... Biztosítottunk korábban is. Szeretek lány lenni, igen. Egyébként a tervezethez meg a gondolathoz képest mennyivel lett nehezebb munka, vagy mennyivel lett több idő, mint amire számítottál? Pár órával volt, nem volt igazából vész. Nagyjából egy ilyen elejétől a végéig egy 2 napot vett. Aha. 2 napot. Ami egyébként számomra egy tök jó információ, hogy megrendeled a netről, és ha van egy kis affinitásod, akkor jó, hát nyilván szerelőnek kell lenni, így gondolom az affinitás, de akkor 2 nap alatt tudsz magadnak egy
Hát egy figyelj, komolyabb azért a játékszer. postázása meg az idekerülése az ennél macerásabb. Ugye? Mint a beszerelése. Igen. Viszont- Beszerelése is macerásabb nyilván, mint amit megadnak, mert ezt állítólag pár óra alatt lehet installálni. Hát az utcai autó. Ezt a két, de az utcai autóban se lehet annyi idő alatt, amit írnak. Tehát lehet, hogy az be tudja annyi idő alatt rakni, aki mondjuk naponta 3 csinál meg, és csak ezzel foglalkozik, az lehet, hogy be tudja azt rakni. Úgy, de amikor lapozgatod a kis doksiát, hogy mi, hogy van, úgyhogy amúgy tényleg nagyon korrekt volt az egész kit, rendesen fényképes illusztrációval leírva, hogy mit hova rakjál, hogy kell, kis kábelt odaadva hozzá, tehát így tényleg plug and play volt a kit, annyiban volt ez nehezebb, nem volt nehéz feladat, meg kellett oldani, hogy a tartókonzolt ide kellett csinálni, egy másikat oda, mert a versenyautós részből, meg itt főleg inkább az elejében, ahol a fékhűtőcsövek mennek, meg ilyenek, meg vastagabb stabilizátor van rajta, nyilván akkor már vízcső nem fért el ott a vastag stabilizátor, meg ilyen apróságok vannak, amik így jönnek, anyát meg kell oldani, jó? Ez is, ezt is, de igazából nem volt egy túl nagy kihívás, tehát munkakor megcsináltuk, aztán ennyi. Hogy a nézők értsék, ugye innentől alapvetően, tehát ezt nem csak így rácsavaroztatok egy alkatrészt, hanem innentől majd programozni is kell, ha jól tudom. Tehát, hogy a komputert egy kicsit rá kell tanítani erre az új lóerőre, gondolom váltókiosztásra, meg minden egyébre. Tehát a te munkarészed az elméletileg itt kész van, gondolom a motor jár, meg marha szépen fújtat, de ahhoz, hogy ezt jól lehessen használni, ahhoz most még el kell vinnünk, gondolom, programozni. Így van, motor nem jár. Motor nem jár? A motor nem jár, be lehet indítani, nagyon nagy hangja van, de nem szereti már alapjáraton is, hogy sivít a szél a szívósorba, ami idáig nem volt, úgyhogy... Igen, ugye ez egy kompresszor, tehát ez mechanikus hajtás, itt már alapjáraton is van töltés, tehát igen. Több a nyomása már, mint a sima szívó kivitelnél. Innentől kezdve ugye a MOP szenzor az meg rögtön behugyozott. Mekkora meló lesz egyébként a programozás, azt körülbelül látjuk így előre, hogy az órákat, napokat vesz igénybe, mert azért... Elvileg órákat. Órákat kell, mert ugye maga az egész alaptáblázat minden elvileg jó, ugye a gyújtást meg a benzintáblát kell hozzáírni ehhez a töltőnyomáshoz, maga az alaprésze, ami ugye mi sokat csinálunk ugye versenykomputereket, meg ilyeneket, tehát mikor egy tök üres, meztelen komputert kell fölinstallálni a hidegindítástól kezdve minden, az nagyon nagy macera. De mivel ebbe ugye már az amerikaiak megcsinálták azt, hogy úgymond most ez egy base mappal funkcionál kb, de a hidegindítástól kezdve ugye ennek minden az kompresszort nagyon nem befolyásolja. Ezek a részek már, amivel nagyon-nagyon sok időt el kell tölteni, azok készen vannak, mint a gyújtást meg a benzintáblát átírod, és akkor utána ennek suhannia kell. Ez csak ugye azzal, hogy nem turbós, ugye ez is egy kicsit a döntés része volt, hogy nem turbós, hanem kompresszor, és egy fix nyomásod van. Tehát ugye ez mindig a főtengelyben, mert nem kell azzal játszanod, hogy mikor mennyi legyen még a turbónyomás pluszba. Tehát, hogy a turbós erősebb lett volna, akár sokkal erősebb is, de azt meg már nem akartuk. Ez meg egyébként azért lett ez a set, mert a Long Road Racing, aki magát a versenyautót is csinálta, az ilyen szettet szerelt versenyautóba ők is használták. Csabi még a legelén fel is vette velük a kapcsolatot, és mondták, hogy versenypályán nem vallott csődöt, és hogy tényleg kibírja a hajtáslánc, tehát nem az van, hogy akkor mindent más cserélgetnünk kell. Úgyhogy erősebb lesz, de nem az a lerepül az útról. Gondolom egyébként megkérdeztétek, hogy mi a várható, tehát hogy valami szám van a fejünkben, hogy mennyi volt és mennyi lehet. Hát hivatalosan, hogy a 160 lovas a széria motor. Nem 160, de ugye ez a kocsi 170 volt, mert már eleve egy GEMS komputer volt benne, mert a kipufogó rendszer az teljesen más, és emiatt egy újraírható, meg igazából ugye nem rendes műszerfal van benne, tehát már benne volt egy komputer, és az a 170 lett. Ez ugye annyira nem érezted meg, mikor mentél az egyenesbe a versenypályán, és akkor elvileg, ugye amiket láttam, ilyen 2.25-öket ígérnek, de azt a keréken, tehát hogy azt viszont padon mérték keréken. Ez is szerintem annak a függvény, hogy mennyire akarjuk extreme mód az egészet. Szerintem, ha már úgy nyomatékban ugye többet tud, és nekünk leginkább az kell, és az pedig muszáj, hogy többet tudjon, hiszen az jóval nagyobb töltőnyomás lesz, mint a sima. Ugye azt gondolom, hogy már az nekünk elég, tehát hogy egy kicsit az egyenesekből jobban meginduljon. Nem akarunk 250-es végsebességet, bár azt hiszem pont annyit írtak, hogy elvileg azt is lehet vele majd, ha kellene hosszú az egyenes. Ez nem versenypályán. Igen.
Nem, meg hát ugye, hogyha még több lenne a teljesítmény, akkor a motorba is bele kéne nyúlni. Igen. Tehát azt nem bírná valószínűleg hajtókar, dugattyú, szelepek. Most nem emlékszem rá, milyen töltőnyomást mondtak rá, de ez is úgy van a Edelbrocknál kitalálva, hogy tényleg nem egy ilyen extrém töltőnyomás lesz, csak tényleg azért minden tartományban jobban fog menni, és igazából ez kellett, hogy az a érzés, hogy menjünk már, az inkább az, hogy tényleg megy. Ne csak a kanyarba befele, kifele is lehessen csúszni. Igen. Akkor most kicsit röhögjünk, és kérjük meg Jánost, hogy üljön be a kocsiba, mert az egy nagyon vicces rész, mert ezt mondták, hogy ebbe a törpeautóba azért nem könnyű beülni, és egy kicsit mutogassátok meg, hogy mit kell róla tudni műszerfal, kezelés és stb. Környékén. Ahogy láthatjátok, hogy forogsz? Igen. Ugye ez ilyen direkt megcsináltattuk, hogy gyorsan le lehessen szedni. Majdnem minden ilyen komolyabb versenyautóban így van, hogy le lehet szedni. Ebből is látszik, hogy gyári kupás versenyautó, hogy még a kormányba is bele van hímezve egy Mazda. Ugye ami újdonság, itt van egy ilyen IM MXL 2-es nevezetű kijelző, ugye minden adatot itt meg tudok jeleníteni, ezt is külön a Mazdának csinálta annó a Long Road Racingen keresztül az IM. Csabi már mutatta a csövet, ugye az teljesen más, mint egy európai autóba, viszont arról tudnék mesélni, hogy ezt befaragni ide az ülést, ugye ez mozgatható is, előre-hátra lehet tenni vele. Ez 2 napomba került, hogy úgy befaragni az ülést, hogy be tudjon hátra annyira csúszni, hogy be tudjunk mi szállni, viszont ugye előre is tudjunk annyira csúszni, hogy akár egy kisebb kuncsart, ugye majd néha tanítunk is vele, azt előre tudja kellene húzni, hogy tudja vezetni az autót, mert a pedálok egyébként elég mélyen vannak ott lenn. Egyébként teljesen széria pedálok vannak benne, például az furcsa. Ugye maga a váltó is széria, annyi, hogy a 3-as meg a 4-es van, ugye? A 3-as meg a 4-es az rövidebb benne, ugye? Annyit variáltak annó kint az amerikaiak. Egyébként a 6-ost kb. Soha nem kell váltani, tehát a 6 nagyon jó, hogy van benne. 250-es végsebesség. Igen, a 250-hez lehet, hogy fel lehet húzni, de amúgy soha. Igazából tényleg a 3-4 az a fontos benne, és akkor ha van egy kellően hosszú egyenes, akkor egy kicsit ugye a 5-ös meg kell kínálni, de semmi egyéb. Ugye ez a tűzoltó. Ezt majd rögzítenünk kell igen, még. itt vannak ugye a fontosabb funkciók, itt sorba gyújtás. Ugye külön van benne váltó, hűtés, meg diffi hűtő is, az egyik búg, mint az Isten. Úgyhogy azzal megkezdünk valamit. Meg ami talán ilyen speciális benne, hogy elvileg ugye itt is van egy háló, csak most nincs bent, de ugye az amerikaiaknál már korábban kötelező volt, hogy itt a jobb oldalt is van egy háló. Hát ugye, amikor versenyeznek vele, akkor nincs benne jobb oldali ülés, és akkor ezt a hálót is be kell csatolni. Azt talán NASCAR közvetítésekben szokhattátok látni, hogy ott már nagyon régóta kötelező ez, hogy itt is legyen. Ez azért van, hogyha az ember felborul, ugye alapvetően nyitott autó, itt sosincs üveg, tehát ugye ebbe az ajtóba, ha kinyitom, ha belenéztek, ebben nem létezik sehol üveg, ugye ez teljesen ki van belezve. Tehát, hogy ha itt is van háló, meg itt is van háló, akkor hogy az embernek a keze, hogy csapódik, legalább oldalra nem csapódik ki. Az más kérdés, hogy itt valahogy azért ki tudna menni, ha nagyon akarna, de általában arra nem nagyon szokott. Úgyhogy van benne rendes széria kézifék, tárolórekesz, nagyon fontos. Mi se értjük, miért hagyták benne. Úgyhogy... Hát ez a széria középkonzol kicsit át. Igen. Itt már egy pár dolog, ezt én törtem le róla például. Ez is a széria középkonzol itt eddig elment, de itt valamelyik vezetésemnél ez eltört. Úgyhogy hát így néz ki a drágaság. Tegyük hozzá, nagyon fontos információ, úgyis valaki meg fogja kérdezni, hogy ez drágább, mint a VFT, és hát nem. Sokkal olcsóbb egy ilyet venni, úgyhogy ne labdát építsetek. De reméljük erősebb. Igen, és most már erősebb is lesz. Ne labdát építsetek, hanem egy ilyet, mert ez azért jóval olcsóbb mulatság. Most a személyes tapasztalatokból tudok beszélni. Mit lehet még mondani? Hát itt belül semmit. Van benne, ez még nagyon vicces, ha ezt megmutatjátok. Egy akkora kani nagy tükör van benne, hogy ugye mindent lássunk. Endurance tükör. Igen. Amerikai ez is. Igen, ez is az amerikaiaknál ez szokás, egy ilyen hatalmas a tükör. És gyakorlatilag így nincs holtér. Ez azért fontos, mert ők tényleg centikre mennek egymástól, és azért így látszik, hogy... A NASCAR autókban is ilyen óriás tükör van. Hát az összes ilyen sorozat, ahol tényleg centikre mennek, ott általában ekkora tükör van, hogy lássa, hogy hol megy épp a másik, aki elébe szeretne. A 24 hán a 120D-be is egy ilyen nagy volt. Igen.
Úgyhogy hát ennyi, van még csomagtartónk, de abban nincs semmi extra. Szériatank van benne egyébként, ez is ilyen érdekesség. Ugye a kupás autókban általában nem szokták kicserélni ilyen csodatankra, hanem meghagyják a szériát. Az is pont jó helyen van, itt van mögöttünk lent, tehát a súlypontja egyébként nagyon jó az autónak. És elegenéig megmértük, nem? Azt hiszem, egyszer megmértük, itt utasüléssel együtt 922 kg, minden csövezéssel, mindennel együtt az autó. Úgyhogy ha kivennénk azt az ülést, akkor bemegy 920 alá is. Na, ehhez képest azért az a 200 néhány lóerő az már pont igen, jó az lesz. pont jó lesz. Na hát ez volt az MX-5-nek a története, de természetesen ennek nincs vége, hiszen ahogy már a Dumában is beharangoztuk, megyünk programozni, és megnézzük, hogy pontosan hány lóerő lesz, és hát utána nyilván arról is majd beszámolunk, hogy a srácok hogyan mennek vele, és szerintem lesz majd olyan lehetőség is, hogy egy-kettő ember közületek is beüljön melléjük, és kipróbálja ezt az autót, akár Kakucson, akár Hungaroringen, de következzen majd a legközelebbi részben a programozás. Sziasztok! Partnerünk a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. További partnereink: ProGép, BP Fight,